Kifugrott nálad! Kifugrott nálad! Szép. Hülye, hova vitt te? Itt jönnek. Tesó, engem elvitt valahol ez a szar, nem tudom, hogy mi történik. Most ez mi? Itt van kettő kurva lovat, még egy lovat. Hallod, elvitt ez a szar, én nem tudom miről szól a játék, bazd meg, elvitt ez a szar, vágod? Fel akartam menni és beszpamnoltam. Hova víz, ember, mi ez a játék? Ez a játék! Állj már ki az ajtóból, te szerencsés! Geci! Van itt! Hagyj a szerelem, engedd el! Napocska. Jaj, nem ez a fos! Jó. De ezek mit csinálnak? Utasod. Nem miért látod? Delete. Delete. Ember, ez egy olyan dolog, hogy beülhetni a BMW... Beült a bazd... Hülye idióta, nyergési kutyaütő, bazd meg. 3 IQ, azt még nekem mondja, hogy nekem van... Ember a leggyorsabb karakterem, mert egy párra nem tudsz odaérni! Egy párra nem tudsz odaérni, geci! Hallod? Legyél majd pillanatnyilag. Bírom, geci! Csáv a leggyorsabb karakterrel szüttyök hátul! Egy hugyadék, szar, fosadék, köpedék. Leesel, Pali, leesel egy helyre, érted? Van loot, meg minden, leesel. Mi van a földön? A mob az meg? Gránát! Lőjek az ujjammal!